Imponáló magabiztossággal nyerte meg az alapszakasz az Atomerőművese férfi NB1-es kosárlabda csapata. Az együttes csapatkapitányát, Körtési Gergelyt kérdezném, hogyan értékeled az elmúlt 22 fordulót? Először is köszönjük szépen a gratulációt. A szezon elején úgy készültünk erre az alapszakaszra, hogy minél hatékonyabban, minél több meccset megnyerve fejezzük be a végén. Úgy gondolom, hogy ez sikerült is. Voltak közben hullámvölgyeink, de ez szerintem természetes. Próbáltunk rengeteg mindent, ami talán később majd jó lehet a középszakaszra, illetve a rájátszásra tekintve. Van egy-két opciónk játékon belül, elég jól összeraktuk a dolgokat, viszont még finomítani kell ahhoz, hogy a középszakaszban is meg tudjuk őrizni a helyünket, és aztán a rájátszás az meg egy megint más teszt lesz. Ugye a középházból most kezdődik a középszakasz, a felsőházba játszik majd az se, ugye mindjárt az első fordulóban Kaposvár ellen idegenben. Készültök-e bármilyen különlegességgel mondjuk akár a kaposvári meccsre, akár az egész középszakaszra? Hát talán annyi, hogy megnéztük a hibáinkat, amik voltak így az utolsó meccsen, például most a Kaposvár ellen, amit ott játszottunk még karácsony előtt, hogy ott mik voltak a hibák. Az agresszivitásunkon kell még, hogy ne csak egyszer-egyszer, hanem folyamatosan tudjuk azt az agresszív védekezést csinálni, meg támadást is, mint amit elég sokszor, hála Istennek, meg tudunk csinálni, viszont vannak itt is lukak, amikor egy-egy játékos vagy esetleg többen nem úgy csinálják a dolgokat, és akkor már nem úgy alakul a védekezésünk, meg a támadásunk se. Ez csak pontosítás és gyakorlás kérdése szerintem, szóval ez nem egy olyan dolog, amit nem tudunk megoldani. Most a Kaposvárról igazából annyit, hogy jó játékosaik vannak, próbálunk egy kicsit fokozottabb tempóban játszani már az elejétől kezdve, ami az ottani meccsen akkor nem volt meg, hagytuk a kis saját ritmusában játszani a Kaposvárt. Na, ez most nem fordulhat elő, vagy próbáljuk legalábbis minél kevesebb hibát belevinni a játékunkba, és az ellenfelet minél több hibára kényszeríteni. Mi a helyzet a sérültjeinkkel? Itt ugye több játékos is maródinak bizonyult itt az elmúlt játéknapok alkalmával. Mi van velük, hogyan áll az ő sérülésük, és te személy szerint hogy érzed magad, hogy állsz? Az igazából, amit még elfelejtettem mondani, hogy az évnek a második felében karácsony után volt egy kis sérülés hullám a csapaton, vagy azóta is tart. Talán úgy néz ki, hogy rendeződnek a dolgok, mindenkinek vannak kisebb, apró fájdalmai, de ez hozzá tartozik egy ilyen szezonhoz, meg egy ilyen munkához, amit mi csinálunk. Szerintem, ha minden jól megy, és az Isten is úgy akarja, akkor nem lesz nagy gond ezzel a középszakasszal, aztán majd a lényeg az, hogy a 100%-ot azt majd a rájátszásba tudjuk nyújtani.